Sziasztok emberek, ebben a videóban újra Super Smash Bros-ozni fogunk, és akkor kezdjük is. Már ugye mindenfélét elmondtam, akkor kezdjük. Itt is vagyunk, kiválasztjuk a dolgokat, akkor én újra leszek Kirbyvel. A bot meg legyen 3-as, akkor legyen egy random. Akkor legyen. Na mindegy. Fú. Menjen is. Már el is indult. Júj! Ez nagy lövés volt. Bocs, hogy nem beszéltem eddig, na mindegy. Ezt hogy is kellett felszedni? Így. Még egyszer kiütöm, aztán úgy. Na, ez elég könnyű eddig. Ez eddig nagyon könnyű, látjátok hányon van a cuccom? A 1,2. Ő meg már egyszer lőttem, mint hogy kiütöttem a pályáról. What? Az övé? Mi? Mi ez? Jó, most nekem nagyon sok dolgom van. Jó, jaj, ezt majd mindegy. Jó. Most akkor meg ne ultia van, jó. Mi is az Eldának az ultia, ne? Tudom. Nem jó. Szóval, hú. Jó, hogy itt ilyenkor meg lehet fordítani. Jaj, már megint nem beszélek. Mindegy, ezt nézzétek el nekem, oké? Na, ez igen. Mi az, hogy... De hogy nem? Mi az, hogy nem? Na, az igen. Hát azt hiszem, ezt nyertem. Igen. Jó, ez könnyű volt. Viszonylag. Egyszer kiütött, de az is csak azért volt, mert épp rossz helyen voltam. Szóval, azon gondolkoztam, hogy a videó után, amikor vágtam, szembe jutott, hogy nem csak 1v1 van ebben a játékban, hanem lehet olyat csinálni, hogy plusz. És akkor itt azt mondjuk, hogy bot, és akkor így lehetne. És akkor menjen így, nem? Így tök jó. Jó, már kezdik is. Az mi? Ezt a karaktert még nem láttam. Mint hogy azt a kettőt, akik egyszerre 2 karakter. Hát nem is olyan. Ez a Kirby nagyon OP. Hé. Nem már, de ketten ellenem. Jó, nem ellenem vannak, hanem mindenki ellen. Az csillag, vagy micsoda? Nem már. Most én vagyok. Új. Nem minden akartam, de mindegy. Ne. Jaj, most én hol vagyok? Én most hol vagyok? Mi történt? Hát na. Jó. 5 ki. Még 5. Jó. Ne már. De már 2-szer kiütöttek?
Nem akarom harmadjára is. Jó, akkor inkább megvárom, amíg mindenki kiüti egymást. Én addig itt ugrálgatok. Ó, azt felszedem. Jó. De miért nem ütik egymást? De nem már. Hát de. Jó, azt gyorsan felszedem. Ne. Jó. Ne. Jó, azt most meg kell nyernem, nem. Hú, pedig gondolkoztam azon, hogy 4-esre állítom a botokat. Akkor ezt le is veszem most. Mi történt? Az micsoda, az enyém? Igen, az enyém. Hogy még nem... Jó. Ezt hogy csináltam? Jaj. Bocs, hogyha nem beszélek, mert nagyon-nagyon figyelem kell, mert nem emlékeztem el köbbvel játszani, és most tanulom a fejből a kombóit. Ez nem tudom micsoda. Ki nyert? Hát de nem már. Azért olyan könnyűen ölögettem őt. Na mindegy. Akkor hát ezt is kipróbáltuk, szerintem ebből elég is volt. De múltkor csak ilyen nagy erős ellenfeleket csináltunk. Meddig le... Jó, ez az utolsó. Csinálunk egy ilyen kört. De akkor ezt mindegyikre 2-esre állítom. Jó, meg vagyunk. Legalábbis meg vagyok. Jó, hogy mennyi, nézzetek ide, ahol a kéz van. Mennyi Induljon. Értem. Sonic, Pichu, úgy érzem, hogy nem lesz annyira. De jó ég, mennyien vagyunk. Én így fölmegyek, és így lecsapok. Fölmegyek, és így lecsapok. Jó, inkább föl. Jó. Amíg ott ők el... Ne. Addig élesek. Hát igen. A kassa. A kasszába kasszásozok. Kasszás Erzsi vagyok. Jaj, még senki nem esett le. Valakit üssek már ki. Hanna. Hogy? Jó. Egy embert kijutottam. Még egyet. Még egyet. Jó. Most jól haladunk. Még egyet? Nem. De azt is, mert leesett. Ja nem, én estem. Már megint másodjá. Hát előző videókban is volt egy alkalom, amikor hogyha aki nézte, azt tudja, hogy azt hittem, hogy a másik esett le, és közben én. Ez van hitel? Vagy nem? Nem ez az? Nem az az. Ne. Nekem már csak egy életem van, én nem akarok meghalni. Mondjuk nem tudom, hogy ki az, aki ezt tudja követni a szemével. Úgy az olyan volt, mint Brawl Starsból a Crow. Ez már hitel, ez viszont tényleg már hitel. Ott van az ultizó. Jó. Csak eltalálok valakit. Na, igen, eltaláltam valakit. Az igen, sőt 2 is, nem csak egyet. Jó, most egész jól haladok. Most mindenkit lehoztam az én szintemre. Kívül a Pichut. Ne, kiestem. Na, akkor van még játékban. Hú, azért sok embert kiejtettem. A Pichu nyert. Jó, nem a Pichu.
Ha most megnyeri a picsó. Ne szívas. Ha megnyeri a picsó. Na, gyorsabban. Én már rég végeztem volna. Új. Na ne szívas. És a picsó megnyerte. Ez nem igaz. Ez lehetetlen. A picsó megnyerte. Ezt nem hiszem el. Miért a picsó? És amúgy életem 6. Na mindegy. Júj. Például ezt a fálkót mind a 3-szor érintettem ki. Sőt, ezt a fel... Fú. Júj, nézzétek, ahol van egy ilyen feliratú files, vagy valami file, ott, ahol Kirbynek a feje van, azt én ütöttem ki. Majd állítsátok meg ott, hogyha meg akarjátok nézni. Úgy érzem, most sok időm lesz a vágásra. Yoshi? Na jó, viszont maradjunk az 1v1-nél. Jó, csinálunk még egy 1v1-et. Ami pedig gyorsan le fog menni. Szóval adok rá egy 5-öst, és én meg leszek például vele. Nem tudom ki ez, de volt, amikor játszottam vele például. Már kezdik. Mario. Aztán ez még micsoda? Valami ütés. Na mi van? Az igen. Na nem. Nem mész oda. Ne. No. Mi? Hogy ez zsábé? Na jó, most van a menekülés ideje. Van egy olyan szó, hogy menekül. Azt én most figyelembe veszem. És menekülök. Az a ványhítás. Nehogy felszedje a Mario. No. Ő is leesett. Jó. Nem áll. Azt hittem, hogy elkapom. Na gyere. Jó. És jó, már azt hittem, hogy a Mario visszaért. Jó, ez egy padhelyzet lesz. Ez mi volt? Ez a hang. Nem áll. Én akartam viszont ultit. Nem áll, ezt hogy csinálja? Na mi van? Adjál ultit, én ultizni akarok. Nem már! Ez, hogy kízélte belőlem. És megnyerte? Mondtam, hogy ez egy gyorskor lesz, de azt hittem, hogy én fogom megnyerni gyorsan. Mondjuk mind vártál, hogyha 5-ös ráállítottál fel, de egészen egymás mellett haladtunk. Na de, van egy olyan mód, hogy ja, vár, nem, az nem működik. Na mindegy, valamit találok. Ez micsoda? Lesz még erre idő? Félek, hogy nem. Vagy félbe kell hagynunk talán. Vagy hát nem tudom mi ez. Akkor legyen 3v3. A másik legyen kápés. Jó, mindig random. Na, az egyikkel én Kirby leszek.
A másikkal is lehetek körbe. Másikkal leszek például Falkó, és a harmadikkal pedig random. Jó, mehet. Ezt most meg kell nyernem. Jó. Ez nem tudom, mire volt jó, jó, ready. Ez milyen karakter? Duck Hunt Duo. Duck Hunt Duo. Jó, ez jó kezdés. Még mindig jó kezdés. Most rossz kezdés. Hát, ilyenkor meg is nyertem. Ilyenkor csak egy életes. Hát ez nem volt olyan rövid, vagy nem volt olyan hosszú. Na, induljon. Simon. Ez is fel olyan gyorsan legyőzöm. Már is 20? Nem ezt akartam. Ez a Kirby nagyon OP. Már 70-nél van. Meg tudom csinálni 0 sebzéssel? Nem. Nem tudom megcsinálni 0 sebzéssel. Már. De már bőven nem. Nem már. Ezt nem hiszem el. Nem már. No. Na gyere. Jaj, ultia van. Ne. Oh. Félek, hogy ez nagyon rossz vége lesz ennek. Jaj, feszegeti az időnket ez. Ne, gyorsan. Ez már 18-nál vagyunk, már 18 perc. Ready? Go! Jó, most meg kell váltanom egy ősi technikámat. Csak nem erre az oldalra. Mi ez a sima, hogy így... Hogy így megöl? Mi a Mi? Ne... Há? Mi? Ja, mindjárt merül a Nintendo is. Ne. Ez a randomom. Hát remélem OP. Ezzel még sose játszottam. Biztos valami skin. Robin. 2 ujjam a kontrolleren. Ja, mi a? OP legyek, kérlek. Annyi az én szemembe. Jó. Eddig okés. Bomba! Hát oké. Az igen. Ez esküjó. Robin. Megjegyzem. Pedig csak egy támadását használtam. Vagy egy kettőt. Jó, menjem. Ready? Go! Jaj. On fire! How bad it, vagy mi? Jaj, ne. Ne.
Jó, melyikkel is megfogni az ellenfelet? Na, az volt az X. Ne! Ne! És megnyerte. Vagy nem? De. Hát ezt elvesztettem. Az igen. De 2-t legyőztem. Ez a Robin eskü jó. Nem annyira OP, de megteszi. Akkor lájkoljatok, kommenteljetek jókat. És iratkozzatok fel. Ez lesz az 5. videóm, ami felkerül. Szóval tök jó. Akkor sziasztok!